Ez egy másik videó, amit ugye mondtam a Hypershotba, hogy lesz még egy. Itt van vele megint Máté. Köszönjük. Na. Itt vagyok, már köszöntöm. Úgy most... Jó, most már rivalszozni fogunk. Megint. Mint mindig. Hát szerintem megyünk egy arénát, meg egy crossroadot, nem tudom, hogy fér bele. Ez attól függ. Arénába fogunk, vagy csak 2 aréna. Igen. Gyere Máté. Belegyetek mindent azért. Jó, állítsam. Csak az időt, hogy végtelen idő legyen. Úgy, az jó. Ez ilyen egyértelmű. Az RPG-t, meg az Energy-t. RPG. Ki használ ilyenkor RPG-t? Hát még nem tudom. De inkább hagyjuk. Várjál, még választom. Jó, hát meg... 5. Jó, megvan. Hoppá! Nem tudtam rád lőni. Hogy gyere, ha mersz késsel jönni. Nem merre, Pali? Jó, elmentem. Én is. Hány HP? Ha? Neked? 50. De te nem mondtad, hány HP-d van? Most mondtam, hogy 60. Nem mondtad azt, hogy 60. Kérdeznek, válaszolj. Majd nézd vissza a videót. Ha kérdeznek, válaszoljanak. Én válaszolok. Ó, mindegy, hagyjuk. HP. Úgyhogy, ja, meg vagyunk így. Nem tudom, hogy még ma hány videót töltünk fel, de amit láttok, azt kérlek lájkoljátok, vagy iratkozzatok fel rá, jó? Annyit kérünk csak. Meg majd küldjétek el még ezt embereknek. Nem, majd még a karácsonyi kiadást, azt majd még nem tudom, hogy mikor lesz. De hát mostanában lesz. És majd akkor minden karácsonyi szarságra be fogjuk csinálni a fegyverünket. És hát az enyém nem biztos, hogy olyan lesz, mert ez másik akku, úgyhogy... Jó, 3-3 a GG.
vagy. Kerültél oda. Máté még egy arénába belefér szerintem. Reméljük. Gyors rematch, gyorsan, milyen gyorsan csak tudsz. Nem töltött. Máté. Nem töltött be. Jó. Jó, Máté nagyon gyorsan próbálj választani, mert gyorsan valamit csak tűzöl ki. Jaj, nem ezt akartam, a meccset akartam. Bocs. Na mindegy, gyors válassza. Meg vagy. Ne ezzel a kossodjál gyorsan, hogy igyekezve. Mert ezzel 5 év mire megölsz. Hol vagy? És hogy csukott szemmel választok. Ez szép volt. Na mindegy, srácok, átérj, ne lőj, ne lőj, ne lőj. Ne lőj. Na, sziasztok srácok, ennyi is volt ez a videó. Úgyhogy egy lájkot szeretném, meg egy feliratkozást. Na, sziasztok! Sziasztok!